Kedves közönség! A 19. század végére Gyulát már nem a szabja és az ágyú, hanem a hurkatöltő és a hentesbárd jellemzi. A nagy hadseregek elvonultak, a vidék lassú fejlődésnek indult. Ebben az időben már nem Gyuláról, mint végvárról beszélnek, hanem Európa és ország szerte Gyuláról, mint az óriási vásárokról. Itt több százezer, vagy százezret meghaladó sertés vásároltak. Ez a közeg kitűnő táptalaja volt a gyulai hentesmesterség fejlődésének. Ez a fejlődés 1910-ben csúcsosodott ki először, amikor is ifjabb Balogh József a gyulai hentes árulnak aranyérmet és díszoklevelet szerzett Brüsszelben. Ebbe az időbe pillantunk most bele egy rövid, vidám történettel. A helyszínünk a 19. század vége, a gyulai állatvásár egyik ivója, a hangzatos nevű vén diófa. Most hozza a finom fütyülős kisüsti. Akarom mondani kisüsti? Az, hanem ott az ajtóban, akinek két gyönyörű kolbásza van. Két gyönyörű? Milyen? Nem, a kosarában az a két gyönyörű kolbász. Látom a kosarat, látom a két gyönyörű. Ezek semmi kolbászt nem érek föl. Én olyan kolbászt akarok csinálni, az egész ország, sőt az egész világon ismernek. Na és a varslapok? Tőled már éhet is halad? Megnyitom holnap a húsüzememet, az lesz a neve, ifjabb Balogh József szalámi és hentes áruljára. Ér! Na, figyelem emberek! A húsfeldolgozómba bőléreket keresek. Én jelentkezem. Marhát tudsz-e vágni? Ami? A marha bélát tegnap is úgy vágtam szájra. Én is jelentkezem. Gyulcsikám, most mit tudsz a hentes mesterségről? Hát, az apám mindenre megtanított, hogy rajtam kívül senki sem tudja olyan jól csinálni a kolbászt. Megtekergethetnéd az én kolbászomat is. Neked a nyakat tekernem illetve. Jaj, én is jelentkezem. Füstölni tudsz-e? Füstölni? Én füstöltem meg a gazsit is. Nézze, megmás nem olyan jó sikerül. Én meg úgy tudom tudni, hogy senki ezen a világon mondodja. Nem van. A főzsi. Hát azt mondta, hogy úgy megszúrtad, hogy élteseve. Hát te is a sántamagák csak megszúrtad a disztómját. Úgy ezzel a maradnál. Azt meg tudom. Egyet vele! Felvesztek benneteket! Kapos! A legjobb borodból! Ígyunk áldomást! Ígyunk! Egészségünkre! A májvádi erdőben 100 mondat úr, húsára felé fogát, paraszt és úr. Ne éhezzen senki a vidéken, nekem hentes a mesterségem. Szalonna és kolbász, ez kell a magyarnak. Vidám gyerekek 10 ujjat megnyalnak. Ne éhezzen senki a vidéken, nekem hentes a mesterségem. Gyulán asszonyok dolga a terítés. Nálunk kolbászból lesz a kerítés. Ne éhezzen senki a vidéken, nekem hentes a mesterségem. Gond és bánat messze elkerül, a sódakolbász füstre kerül. Ne éhezzen senki a vidéken, nekem hentes a mesterségem. Húsüzememet holnap reggel megnyitom, malacsírás minden nap hallgatom. Ne éhezzen senki a vidéken, nekem hentes a mesterségem. Teltek, múltak az évek. Már 5 év eltelt, és az ifjabb Balogh József húsüzem szépen termel. Nézzük, most mit készítenek? De Jani, a te füledet is beleteszem abba a disznósajtba, nem kevered össze tisztességesen. Hogy néz ki az a szalonna?
mint hengerek rágták volna meg. Nézze! Mi a baj a mesternek? Hetek óta csak olyan, mint a ketrezővel korosztály. Nem úgy megy az üzlet, ahogy szeretnék. De a miénk az egyik legnépszerűbb gyulai heztesünknek. Nézd ki, és most is tele van. 100 számra várjuk a disznókat, arra taklózásba, meg már a tyúkszemem is sajt. Ő ennél többet akar. Ma csak ennyi a hetes mesterek sorából. Hurkát kolbásztől, szalonnát füstöl. De hol van az az íz, amitől több lesz, mint egy egyszerű ember? Mester! Mester! Az összes teknő tele van hússal és szalonnával. Mit csináljuk vele? Csináljatok belőle házi kolbászt! Nem lehet többet eladni belőle. Na Jóska, hol van az a kolbász, amit az egész világon ismernek? Most megcsináljuk! Húst ide a legszebb mangalicából! Resikogas késsel, kockázd a javából! Kell hozzá szalonna, a legjobb fajta, vastag legyen, s eres, mint Jani Marka! Forgasd a darálót, mint Molnár a kereket, járjon közbe táncot, mind a két feneket. Ne sajnáld az erőt, húzd, tarts ki még, húgykoz képében, közeleg a segítség. Nincsen kolbász, jó pálinka nélkül. Nem is magyar, ki ennyitől kikészül. Jobban megy a munka egy gumicaktán. Egészségünkben. Egészségünkben, mindenki szaporán. Só, kevés borcs és fokhagyma, pikás ízét, piros paprika adja. Kelend a kolbászt, mint csaló a kártyát. Gyúrjad, tömjed, képzeld magad elé marcsát. Öld a kulári, duzzadjon a vége. S ha még picike, ad Julcsi kezébe. Megfogja ő bátran, elköti a végét. Estére meghívja, s jól tartja vendégét. Kolbász betöltve, elkerül a bodra, a füst aztán szépen végignyalogatja, csókolgatja, ízleli, szerelmesen rászáll, csodás aromája, benne marad már. Meglátjátok, ez a kolbász még világhírű lesz? Halott kolbász lesz a neve, ugye mester? Nem, gyulai kolbásznak fogjuk hívni. Igen. Fut az idő gyorsan, mint kis patak. Az új kolbász hihetetlen népszerűségnek tett, és nagyon sok fogyott belőle. Ködner Balogh József elutazott. Nézzük, vajon hová? Gyerünk emberek, húzzatok vele! Rengeteg még a megrendelésük. Holnap vasárnap, majd akkor kipihenitek magatokat. Mikor jön már haza a mester abból a szóval abból a flamandvárosból? Brüsszelből? Bármikor itt lehet, de ha elsózod a Nácsi néni kolbászát, nem sok örömet lesz belőle. Megjött, gyerekek, megjött! De szégyentelen az, hogy még örülsz is neki, pedig már mi oda akartunk gyereket. A mester jött meg, ott jön Brüsszelben ló nélküli kocsik szaladgálnak az utcákból, óriási balonokkal, fából, vászokból készült masinák, emberek szállnak fel a levegőbe. Igen. Óriási gyárak. Csodálatosabbnak csodálatosabb eszközöket gyártanak. És mindenhol szerecsenek kísérik az urakat. De mi lesz? Mondja. Halat és zöldség. Belegondolni is borzasztó, hogy abban a nagyvárosban nem láttam meg tisztességes sonkát sem. Meg is nézték azt, amit én vittem. Azt a 15 kilósat. Mindenki körbeállt a standunkat, tülekedtek. Mindenki a mi kolbászunkat és a mi sonkákat akarták. És a zsűri aranyérmet és díszoklevelet. Ez csak a kezdet. Így most már a gyulai kolbásznak a világon mindenütt ismeri. Lesz mit csinálni. Kedves vendégek! Gyulán és Pesten, Brüsszelben, Londonban és Los Angelesben. Kap be a kolbászt, így áll jó bort rája. A gyulai kolbásznak a világ